Te vagy a nyúl, én a teknőc féka. Az én rappem cool, a tiéd csak technós téma. Te vagy a nyúl, én a teknőc béka, az én rappem cool, a tiéd csak technós téma. Ma zárva van a téka, kezemben a penna és tiszta a tapéta, úgyhogy írok egy számot még ma. Velem minden morféma. Figyeljél a góréra, mert én vagyok a próféta, és elkezdődött a gól éra. Bár néha rimből nincs egy víka, akkor a rapnek sincsen célja. De épp ma ez nem probléma, mert előttem a színező, kezemben zsírkréta. Igen, én vagyok a menő, de most mi lenne egy zsír téma? Azt hallanám, nézd, ez ő, mikor a lábam belép a trollikkal érintkező, nagyon puccos bárba, és mindenki tapsol felállva, mert mindenki ezt várta, hogy szakadjon a dobban a hártya, mindenkinek lobban a lángja, az első sorban mindenki szája tátva, elsősorban Dinka, de azért rám van állva. A fekete Laci is rám van állva, azért fáj a lábam. Aki a sötét oldalra át van állva, azt kivágja. S panom a vágó, Pisti, ha káromkodok, azt kivágja. Vagy ha ejtenék egy vakit, csak mert vakít ez a lámpa, mint ahogy ez a szöveg szakít, és szorít a székbe hátra. Már szétformál a támla, tudod, bál van, csúszik a pia, mint a ráma, és rám üvölt az árpa, hogy majd övé a számla. Te vagy a nyúl, én a teknőc béka. Az én rappem cool, a tiéd tökre béna. Te vagy a nyúl, én a teknőc béka. Az én rappem cool, a tiéd tökre béna. Lehet dadogok, bakogok, nem tiszták az alakok, és nem hallod az alapot. Nyugi, nincsen lámpaláz, maximum a rámparáz. Ez mindenkit bealáz, édes a srác, mint az ananász. Tudom, már is megzabáz, na gyerünk már, mire vársz? Megint rád jött a fráz, a következő megálló Budakalász, gyorsan, mert ott leszállsz. És nem marad a híven, csak ez a nagyász, a szavaival aratnak hívvel a rettvadász. De hogyha még sokáig csinálom, és a szaromat kínálom szaráron, akkor nem marad nekem más, csak egy parasztház, ahol azt üvöltik, gyere, gyere bátran, itt Mike a házban, így viszont gáz van. Hiába van az idivel mögöttem 100 span, a médiában nincsen rokonom, nehezen leszek első az iPododon. A rappen meg olyan, mintha el lenne a homlokomon. Be vagyok gyújtva a haragtól, ezt tanultam karaktól. Felmászok a csúcsra, jól van akkor magamtól, ezért konokon, monoton, faragok és javítok a sorokon. Jó leszek, mint Nadal a salakon, király, mint az Aragon, utána van vízözön a Balaton. De sokszor úgy érzem, abba hagyom, mert kétlem, hogy jól nyomom, a tollatot lerakom, a mondatot ott hagyom, az egészet feladom, mert nem megy ez, nem nagyon. Te vagy a nyúl, én a teknőc béka. Az én rappem cool, a tiéd tökre béna. Te vagy a nyúl, én a teknőc béka. Az én rappem cool, a tiéd tökre béna. De utoljára az